távot. Jaj, gyerek, nagyon nagy, nagyon sokár gyerek. Jaj, dicsák, dicsák. Hú, öcsém, adj egy kis izmot. Izomagy lettem, igen, várja, nyomunk egy kis izmot. Jó, egy görbítő teret. Ó, gyerek, görbítem, öcsém, nagyon-nagyon. De fogd egy az izmom. Jaj, de nagyon ott van nagy start. Nagyon. Hát dicsák buksi. Halész baktaló csikamó. Ez fel van végül. Látom. Látom, hogy veszed. Kurva. Te gorbulát! Ne! Tudok ebbe éket vágni. Na jó, hát figyelj, amiket én szoktam ez a... Te tudsz. Ez nagyon durva. Úristen gyerek, ez ijesztő. Hölgyeim. Rágom a szendvicset. Nyúl fel. Lányot hozzám fog jönni. Meg vannak ilyen nagyítások. Hát te öreg vagy. A gyerekekért ne hallgass. De arra hogy fel se jött velünk. Ki kapja a szemüveget? Hey! Hey! Aha. Büdös van, de is. Aha. Mint... Ki kellett volna tökkel? Mi a Egyére sokat ittam. Meg kell úgy csegossattam. Ezek szerint. Adtad ide. Add ide. Nem adod! Engem is kell. Ezzel láttam. Jó, ez micsoda, ezt még nem is tudom. Kukucs! És tényleg te szoktál így csinálni. Csak az arcod nincs meg hozzá. No. Jaj! I sing a bang. I sing a bang bang. Agyvihar! Várjuk, támadt egy ötletem. Igen, én is tehát így csináltam meg először azt, hogy mondjuk saját véleményt. Nem indult. Ne induljál már! Tudod, én így küldök neked egy cuppánőst, egy cuppánőst. Küldök neked egy cuppánós, egy puszi. Mint az animébe ez a... Na, indulja már. Indultál? Ja. Az animébe szokott ilyenben inni. Sexy time. Ja, van. Meg vagyok illetődve, nagyon meg vagyok. Jó, nem szórakozok. Szórakozzá. Jó, becsavarodtam. Na. Na, megint. Szerintem hívok egy orvost. Hol a telefon? És átverjed rám. A gubancírtók. Hé, gubancírtók, így kell? De nagyon technika. Gratulálok. Hé. Elkerültél egy párhuzamos dimenzióba, hogy No. csak te vagy. Meg a karom. Szia karom. Karom, az álkarom. Most látsz? Most nem látsz. Most látsz? Most félig látsz? Ez az Asterixben volt. Gyere ide. Ne, ott fel. Ez ijesztő. Na, esze. Hehe. De képeket is lehet vele csinálni, olyan szókozás. Rajtam van a fény. Én vagyok a csúcs, hehe. Küldöm az energiát. Készítem az energiát. Hogy ez hogy van? Küldöm az energiát. Tedd a kezed a képernyőre. Küldöm az energiát. Nem fogamba. De te egyből tudsz valamit mondani. Nekem nem megy egyből. Jaj, ilyen a té.
Tél volt, hó esett, és jöttek az ünnepek. Nincs Ebben a videóban erőszak történik. Hívják a rendőrséget! Betorzítottuk, és betorzítottuk az arcot. Hát erről nem tudok most véleményt mondani. Itt a Watch Dogs, bizonyám. Tényleg? Ladies and gentlemen, I am your DJ. Jó, lesz. No, no, no. This is no... Hogy van angolul? This is no DJ. Not a DJ. He Jó, is not, hagyjuk. he is not DJ. Nem hagyjuk inkább. Beteszek valami zenét. Rakja. Addig szórakozzál. Te is. Jó, hogy te is telefonozol, jó van? Jó, ez így van. Nézem, hol van wifi, hol nincs wifi, hol van wifi, hol... Ja, ja. Hogy íze, jó gyenge. Amúgy basszus, ezt rohadtul köszönöm. Mi? Ezt. Ja, na, ez csak neked, igen. Várjunk, amúgy ez Jó. melyikük a leírása? A kicsi alacsony. A jobb arc. Az övé. Várjunk, vagy a... De nyugi, úgyse teszem fel internetre, csak úgy szórakozok. Popcorn! Igen, erre gondolom. Jaj, de kedves, hogy így feltetted. Aha, mondtam, hogy felrakom. Ezt hogy rakod ide be? Á, fordítsd el. Nagyon meg kell hajtanod az alakokkal. Papa. Kedvelik a képem. És a mai... Meghívtak Kedves valami nézőink, a faszomba. mai részben megmutatjuk önöknek, hogy kell egy bukósisakkal elintézni mást. Papa Joe. Én vigyáznék magamra. Tudod miért? Mert nem találunk itt van. Hehe. Becélzünk. Várjuk így. Nem találsz-e, nem találsz-e. Nem találsz-e. Bang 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 Jaj, bang! basszus. Bang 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 Mi bang! a fene? Stop! Bang bang! Bang bang bang! Bang bang bang! Mi a fene? Mi? GTA-ba kerültem? Bang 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 bang! Kussos! Bang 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 bang! Bang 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 bang! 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 Kedves nézők, eljött az az idő, amikor rólam készül végre egy rendes portré. Ha, de jó. Innen! Titus. Bang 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 bang! Papa Joe! Nincs több kérdés, kérem menjenek el, nincs több kérdés. Kérem hagyják békén kedves Titus szurunkat. Papa Joe! Ne- Papa Joe!